aki itt azt állítja magáról, hogy ő ügyész, azt én beperelem becsületsértés miatt. Kérném megkérdezni Elena Ceausescu vádlottat, hogy volt-e vagy van-e pszichés betegsége? Hogyan? Mi van? Hogy volt-e vagy van-e valamilyen elmebaja? Kérem a választ jegyzőkönyvbe venni. Igen, tehát volt-e elmebeteg vagy betege jelen? Csoda aljas provokáció. A legnagyobb büntetés a Ceausescu házaspár számára az volna, hogy éljen, de olyan körülmények között, amelyeket nekünk teremtett. Nem szégyellitek magatokat? Szégyen! Felneveltelek, mint egy anya. Hagyjatok békén, eresszetek el! Elárultál bennünket, hagyd! Nicolae Ceausescu és Elena Ceausescu vádlottat egyhangulag halálra és teljes vagyonelkobzásra ítéli. Senki se lőjön többet. Jó estét kívánok! Az utóbbi évtizedek egyik legkegyetlenebb diktátorának és feleségének bírósági tárgyalását, kivégzését és temetését láthatjuk a most következő döbbenetes amatőr felvételeken, amelyeket egy román katonatiszt készített, természetesen parancsra. A maga nyersességével rettenetes és gyomrot felforgató ez a procedúra és a most következő látvány. Kelet-Európa a 21. század küszöbén. Egy őrült, népnyúzó, ráadásul magyar faló diktátor utolsó órái. És az új hatalom első bíráskodása és ítélete. Bármilyen szörnyű is, amit most látunk és hallunk, végig kell néznünk, mert kegyetlen századunk egyedülálló, véres és felkavaró dokumentumát láthatjuk. Ilyenfajta drámai, katartikus szembenézésre ritkán nyílik alkalma Kelet-Európa jobb sorsa érdemes polgárainak. Különösen azoknak, akik végig szenvedték Ceausescu önkényuralmát, és azoknak, akik a diktátor halála után még most is joggal félnek újraéledő nacionalizmusától, az elszabaduló ordas indulatoktól, a magyarellenes pogromoktól. A francia televízió után elsőként mutatjuk be önöknek ezeknek a felkavaró videófelvételeknek a teljes, csonkítatlan változatát. A panorámának sikerült hozzájutnia a román televízió által kihagyott részekhez is, amelyeket titokban juttattak ki Romániából. A hírek szerint a román kormány jogi eljárást akar kezdeményezni a most következő televíziós film kalóz kiadásának forgalmazói ellen. A Ceausescu per. Az amatőr felvételeket Bájő Jon ezredes készítette. A román forradalom győzelme után néhány nappal a menekülő Ceausescut és feleségét a hadsereg katonái elkapják. Valahol egy mai napig ismeretlen laktanya alagsorában 1989. december 25-én összeül a rögtönítélő katonai bíróság, hogy megtárgyalja a volt diktátornak, pártfőtitkárnak és hadúrnak, valamint feleségének, Románia második számú vezetőjének a perét. Az elsőrendű vád népirtás. A tárgyaláson a két vádlotton, néhány katonán és biztonsági emberen kívül a többi között a következő személyek vettek részt. A bíróság elnöke Dzsikő Popa igazságügyi ezredes. A vád képviselője Dan Vojnea őrnagy, ügyész. A védelem képviselői Niki Teodorescu ügyvéd és Nicolae Lucescu ügyvéd. A tárgyaláson és a kivégzésen néhány katonatiszt és politikus is jelen volt. Így Viktor Stănculescu, aki akkor vezérkari főnök volt, most honvédelmi miniszter. Valamint Gelu Voican Voiculescu miniszterelnök helyettes. Nem tudom, van-e most valamilyen panasza? Nincs. Mérjék meg a vérnyomásomat holnap reggel. Reggel? Igen, majd reggel. Kérem, kísérjék az ágyhoz. Kérem, tegye szabaddá az egyik karját. Foglaljon helyet. Feküdjön hanyatt. Így, hogy a vérnyomását az előírásoknak megfelelően megmérjük. Igen, igen.
170/105. Nem most kellene. Nem akarja csak is a reggeli órákban. Majd holnap. Mi van, holnap délelőtt? Kívánja, hogy más vizsgálatokat is végezzünk? Mármint az egészségi állapotát illetően. Semmit. Ön sem akar semmilyen vizsgálatot. Nem, semmit, nincs semmi bajom. Nem szenved valamilyen krónikus betegségben? Mit mond? Nincs valamilyen krónikus betegsége? Ami vizsgálatot vagy kezelést igényelne. Miféle vizsgálatot? Hát orvosi, klinikai vizsgálatra gondolok. Nem, nincs szükségem Vagy ilyesmire. kezelésre. Kezelést sem igénylek, egyelőre nincs rá szükségem. Egy pohár víz legyen az asztalon. Egy pohár víz. Nem fogadok el más törvényszéket, csak is a nagy nemzetgyűlést. Uraim, foglaljanak helyet. Csak is a nagy nemzetgyűlést. Ez a A nagy néptörvényszéke. nemzetgyűlésen kívül nem ismerek el semmiféle más törvényszéket. A nemzetgyűlés, a nagy nemzetgyűlés már feloszlott. Nem ismerem el. Már más, új törvényes hatalmi szervünk van. Ez államcsíny. Nem ismerem el. Mi a Nemzeti Megmentés Frontjának tanácsa által elfogadott új törvény alapján ítélkezünk. Mit mond? Vádlott, kérem, álljon fel. Olvassák el az ország alkotmányát. Olvastuk, ismerjük. Én csak is a nagy nemzetgyűlés előtt vagyok hajlandó beszélni. Ennek nem most van itt az ideje, nem ez a dolgunk, nem ön szabja meg, hogy mikor olvassuk el az alkotmányt. Mi jobban ismerjük, mint maga, aki be sem tartotta azt az alkotmányt. Egyetlen kérdésükre sem válaszolok. Megengedik? Nikolaj Lipánu, bukaresti ügyvéd vagyok. Kollégámmal együtt mi látjuk el a két vádlott védelmét a területi katonai törvényszék előtt. Kérem, engedjék meg, hogy beszéljünk a két személlyel. 2 percet adok rá. Igen. Ceausescu úr. Tessék. Ceausescu úr, most lehetőségük van, hogy elmondják, mi késztette önöket arra, hogy elkövessék mindazt. Szóval önök egy legálisan megalakult bíróság előtt állnak. A nagy nemzetgyűlést, amelyre önök állandóan hivatkoznak, a román nép ereje és akarata már eltörölte. Amennyiben megértettek engem, kérem, mondják el, hogyan kívánnak védekezni. Egy pillanat, ez erkölcsi kötelességünk önök iránt. Ön tárgyaláson van, ezért kérem álljon fel, függetlenül attól, hogy ezzel egyetérte vagy sem. Ön mégiscsak egy törvényes úton létrehozott bíróság előtt áll. Álljon csak föl, ahogyan annak idején mi is felálltunk ön előtt. Hagyja, mindazt, amit saját védelmükben felhoznak, mi jogi nyelven tolmácsoljuk a katonai bíróságnak. Ön csak azt mondja el nekünk, hogyan, milyen érvekkel kíván védekezni. Egyébként önre is kötelező a perrendtartás. Függetlenül attól, hogy a hadbíróság elé idézett vádlottaknak mi erről a véleménye. Az ország alkotmánya szerint engem csak is a nagy nemzetgyűlés vonhat felelősségre, aminek a jogköre egészen a választások napjáig változatlan.